Na, szóval, üdvözlök mindenkit. Ez az Orion Team. Én Whisky vagyok. És itt van velem. Trixu 45. Sziasztok, gyerekek. Nekem találtál cuccot? Semmit. Fegyvert találtam. Ja, de már nekem van egy sportotom, akkor még. Abba is ez a kőkemény 10 lövés. Egy education van. 10 lövök, az ennyi volt. Aztán ennek nem nagyon sebzése. De remélem nem jöttek ide. Megpróbálom lenyúlni a kocsiukat. Azaz tered a figyelmüket. Jön egy zombi, Tibi! Na! Egyeztettem őket legalább. Megpróbáltam Beszálltam a őket kocsiba. Kinyírtam a csávót! Jó, hagyjad! Jó, megyek, elkapom. Megyek és elkapom. Beszállt a kocsiba. Nem baj. Ajánl meg. Szállj utána. Kész, ennyi volt. Fejbeszéltem, megdöglött. Vegyük fel a cuccait. És van benne benzin. Gyerünk. Azaz. Na ezért jó neki menni. Vezetek én. És te. Nem Jó. merem bekapcsolni a szirénát. Ne is. Várja. Ez ilyen ultimate rohadék taxika. Kinyitja az ajtót, azt hiszi bent van, azt ott van még egy ajtó. Igen. Várja. Csak ezt nem így. Úgyhogy még ezt az ajtót se lehet kiütni. Csak ezt nem így, mert ez így belelóg, az a baj. Akik megint zombik várják. Hallottad? Mit? Kocsit. Kocsi? Bejön és így rágengelünk a sarokból. Az lesz amúgy, figyelj, bejön, széjjelész, hogy úristen, itt nincsen semmi, Ledőjük a picsába. lehet, hogy leszúrom. Én lelövöm. Nehogy kimenj! Hát nincs itt senki. Most hát tudok, hogy Uncommon nem ez- trófi kész kell nekem, hanem crate. Adrian, a Hafkund az egy kanadai vadászpuska. Na várjunk, már állítani kéne a scope-ról állítani. Várja. Aha! Ez egy hajó! Gyerünk vissza! Fekszem. Ide be így. Várja, hogyha nem ide jönnek, akkor adjuk.